Szóval úgy kezdődött a történetünk 2003-ban, hogy megvásároltunk egy parlagot. Ez a parlag a történelmi Magyarország egyik leghíresebb területe volt, viszont 1959-ben ezt a területet elhagyták, de nem csak elhagyták egyszerűen, hanem kiirtották előtte a szőlőt. Ha már van egy érintetlen területünk, ami több száz éven vagy akár 1000 éven keresztül művelt terület volt, és az elmúlt 50 évben nem történt itt semmi, ami szennyezte volna a talajt, egy teljesen érintetlen talaj, akkor őrizzük meg ebbe az állapotba. Ez volt a kiinduló pontunk, amikor elkezdtük művelni a szőlőt, és aztán ebből a gondolatmenetből következett autentikusan a következő lépés, hogy ha már a szőlőt természetbarát módon műveljük, akkor a bort is készítsük a lehető legtermészetközelibb, leghagyományosabb módon. Amiről beszélünk, az az öreg királydüllő, ami végül is a királydüllőnek az egyik aldüllője. Két nagyon eltérő talaj a borvidéken, a löszös és a köves területek, amikon belül is aztán rengeteg fajta eltérő kőzet van, de valahol ezek az eltérő kőzetek adnak egy ilyen nagyon speciális tokaj tónt, vagy egy ilyen tokaj bukét ezeknek a boroknak, ezek jól felismerhetőek. Hiába hasonlít mondjuk az ember egy somlói vagy egy tokai furmintot, ezek nagyon erősen elkülöníthetően egyik vagy másik azonnal beazonosítható. Az egyik része szerintem az autentikus bornak az, hogy mennyire kapcsolódik a történelmi hagyományokhoz a maga a borkészítés. Mi igyekszünk úgy készíteni ezeket a borokat, ahogy föltételezzük, hogy az öregek készítették mondjuk 100 évvel ezelőtt. A másik része szerintem, ami rendkívül fontos, az a természetközeli szőlőművelés. Hogy próbáljuk meg a szőlőt úgy művelni, hogy a legerőteljesebben meg tudjon állni a saját lábán a szőlő, és minél kisebb emberi beavatkozásra szoruljon az egészségét tekintve. Az egy jó gondolat szerintem, hogy egy jó útválasztás, hogyha az ember a gyengeségeiből igyekszik valamit kovácsolni. Most a filoxéravész az egy nagyon nagy csapás volt a borvidékre, de valószínű jól jöttünk ki belőle, hogy hozzásegítette a borvidéket ahhoz, hogy egy egységes, a legjobb fajtákat újra telepítő akcióba kezdhessen a filoxéravész eredményeképpen. Ez egy jó útválasztás volt, hogy a furmintot, mint főfajtát a borvidék a 19. század végén kiválasztotta magának. A filoxéravész nélkül erre nem lett volna lehetőségünk, lehet, hogy még mindig itt kóvágyognánk és tévelyegnénk a 61 néhány fajta között. Úgy gondolom, hogy lehet, hogy meg fognak emiatt kövezni, hogy ezt a világ egyik legjobb fehérborát kell készítenünk ezen a helyen.